Na ugrál úgy, mint az előbb. Ez egy oroszlán. Elkapta a pillangót. Aha. Mindjárt. Bizony. Vagy. Alex nem maradhat közöttünk. A saját fajtájára a helye. A szünet hosszat laknak belé. A gyújtás törvényei átörkapott hatalmat nem fognak! Még ugyan? Én neked csak egy hús vagyok. Bizony. Jaj! Marci, ez fájt! Marcika, ne harapjál babám, légy szíves.